Hozott Isten Csehországban. Viktorin vagyok. Pogyebrád Györgynek, a cseh helytartónak fia. Engem ne utálj. Én is túlsz voltam mostanáig, csak én Bécsben. Sokszor irigyeltelek. A te apád Magyarország kormányzója volt, az enyém a csehföldé. Mi sokat élő gyerekek vagyunk. Neked szerencsét, hogy a király az én apámra bízza az őrzésedet, mert az én apám kalmár természet. Pontosan tudja, mennyit érsz, mennyi legyen a szabadságod ára. Nos, amíg nálunk vagy, nem fogsz unatkozni. Én magam fogok gondoskodni arról, hogy jól érezd magad Prága városában. Miért nem a király körül forgolódsz? A László királyt a nyavaja kínozza. Elviselhetetlen fráter. Beteg a király? A rossz nyelvek azt beszélik. Megétették. Kicsoda? Azt nem lehet tudni. Vagy nem szabad tudni. Szörnyen érzem magam, Potyebrád. Adjatok jeget. Mindjárt meggyúlok. Tessék. A horoszkópod hosszú, boldog életet, 15 gyermeket mutat, múló rosszul létez. Hozzatok jeget. Gyomorrontás. Rontás. Igazad van, helytartó. Az Úristen büntetése! Mindig Hunyadi László kísért. Véres, félrefordított fejével. Nagy uram! Mit tettem? Mit tettem? Édelbrecht asszony erővel meg akarta kóstolni. De mit te? A jeget, amit nagyságot parancsolt, a király étkét. Minek? Őt parancsolta ide az udvarnagy a fenség szolgálatára, ő ezt komolyan vette, és most meghal. Édesanyám! Édesanyám! Hunyadi Mátyás gondozására szántam szegényt. Hány éves vagy? 17. És ki az a Hunyadi Mátyás? A király beteg. Nem illendő a muzsika. Isten áldását kívánom. Jó étvágyat. Hunyadi Mátyás fiatal úr. A nagy törökverőnek, Hunyadi Jánosnak, Magyarország egykori kormányzójának a fia. Királyunk akaratából házam vendége. Úgy rendelkeztem, hogy asztalunknál étkezzék. Fiamat már ismered. Most engedd meg nekem, hogy bemutassam leányomat. Katalint. Isten hozta Hunyadi Mátyás. No, foglalj helyet velem szemközt, fiam. Fiúcska, káposztát adjál. Még
egy gombócot, Izabella kisasszony. Csodálatos. Elolvad a szájban. Hiába, sonka. A prágai sonka. Podjebrádnok konyhája. Fejedelmi konyha. Királyi konyha. Ízike! Fiatal úr! Amíg élek, megemlegetem a prágai sonkát. Mi történt? Bajt csináltam, eltörtem a Hunyadi Mátyás úr edényét. Még annál is nagyobb bajt csináltál. Mert az edény Porkoláb Jánosé. És ami kifolyt belőle, az veresbor. És ki az a Porkoláb János? Porkoláb János? Az ifjú őrzője. Vitéz, de igen szigorú férfiú. És főként nem szelidül meg, míg nincsen néki veresbora. De hát mi nálunk Prágában nem isszák a veresbort. Csak sert főznek, legfőjebb pálinkát. Az nagy baj. Mert abból igen sokat kell kapni a Porkoláb Jánosnak, hogy megengesztelődjék a bora miatt. Hát ezen a vacsorán igencsak éhen maradtam. Elnyete leány. Eltörött a mécses. Nem a mécses, úrfi, hanem a butélia. A leány fölrúgta, azt oda a veresborom. Kegyelmet, Porkoláb János? Úgy bizony. És te ki vagy? Édelpek Borbála vagyok, és Hunyadi Mátyás úrnak fogom a gondját viselni. Hunyadi Mátyásnak? Hunyadi Mátyás igen szigorú férfiú. Tudom, maga Mátyás. És ígérem, mindent megteszek, hogy elégedett legyen. Nem lesz könnyű dolgod. Fogod-e majd bírni, te prágai leány? Ó, mi osztrákok vagyunk. Tudok hát a csehen kívül németül is, ezen kívül tudok írni, olvasni, társalogni, hogy elviszem az unalmát, aztán tudok mosni, ágyazni, mángorolni, öltöztetni, igaz, az csak asszony személyen, és tudok ciderán játszani, meg egy kicsit énekelni. Először találkozunk, és már másodszor sírsz, te lány. Meghalt az édesanyám. Megismer engem, ifjú? Na lám, csak Kokas Pál Budáról. Tudom, hogy nem kedvel engem. Szigorú voltam, de hát ez volt a parancs. Tudom, hogy Porkoláb János irán nagyobb bizalommal van, de nem tudja, hogy ez a két kulacsos gazember meg akarta mérgezni. Én megfenyegettem, hogy ne próbálja megtenni, ha kedves az élete. Megijedt Szilágyi uram bosszújától is. Akkor vált hirtelen mézes-mázossá. Halljam, hát Kokas uram, mi mondani valója van? Királyurunk halálos beteg. Ha meghal, felborul itt a rend, nagy zűrzavar várható. Mi baja a királynak? Erről inkább Podjebráv kormányzót kellene megkérdeznie, aki szívesen lenne a csehek és a morvák felkent királya. Ha László király végleg lehunja a szemét, akkor talán hazamehetek. Talán igen, talán nem. Mert Podjebráv nagyon pénzéhes ember, attól függ, ki ígér neki többet. Veszélybe kerülhet Mátyás úrfi élete is. Hívei ezért elhatározták a fogoly szabadítást. És kegyelmed? Én ebben a nehéz helyzetben az igazság és a becsület oldalára kell, hogy álljak. És nekem mi lenne a dolgom? Porkoláb János segítségével könnyebben szöktetjük meg. Beszéljen a fejével. Könnyen szót érthet vele. Ígérjen neki paripát, pénzt, birtokot, kacsalábon forgó várat. Megpróbálhatom. De mi lesz, ha nem ért a szóból, és elárul bennünket?
Arra már nem lesz módja, mert mielőtt árulással próbálkoznék, hideg vasat kap a hátába. Mióta ez a lány ide jár, én már fölösleges vagyok. Akár haza is küldhetne. Talán megéreztek, Ent, hogy könnyen hideg vasat kaphat a hátába? Hideg vasat! Jól figyeljen. Engem erőnek erejével meg akarnak innen szöktetni. Honnan tudja Mátyás úr? Kokas Páltól. Ő is benne van. Akkor ezen nincs áldás. Megmutatta a gyűrűt. Jobb, ha nem tudják, hogy van jel. Így azt hiszik, hogy nem gyanakszunk, és könnyen besétálunk majd a csapdájukba. Álljon meg egy szóra, figyelmet. Te vagy a Mátyás porkolábja? Én vagyok, uram. Mit óhajtanak tőlem? Arra vagyok kíváncsi, hogy tudsz-e a szökés tervéről? Szó esett róla, uram. És? Pártolod? Pártolom is, meg nem is. Ugyan, mitől félsz? Régóta őrzöm már ezt a Mátyás gyereket. Kitapasztalhattam, hogy 7 ördög lakik benne. Attól tartok, ha szabadlábra kerül, először engemet húzat karóba. Lehet, hogy a szabadítói is megbánják majd, hogy kockára tették érte az életüket. Ha csak ugyanígy gondolod, könnyen megegyezhetünk. Aki itt börtönéből szabadul, az nem biztos, hogy szerencsésen hazaérkezik. Sok veszedelem leselkedik még rá. Nagy hegyek, sűrű rengeteg, kísértetek. Érted, ugye? Egy porkoláb. Ne szóljon bele az urak dolgába. Ám talán mégse lenne okos dolog, ha Mátyással együtt mi az őrzői is megszöknénk. Gyanakvásra adna okot. És hogyan háríthatnánk el a gyanút? Ha rajtam múlna, én Kokas Pál uramat, meg jó magamat erős kötelékkel megkötözve visszahagynám. Ha rám hallgatnak az urak, még arról is gondoskodhatnának, hogyha például éjfélkor történik a szöktetés. Fertájóra múlva rémülten cibálja meg valaki a várkápolna harangját. Támadjon nagy futkosás, nagy világosság a várban, hogy a fogoly őrzői tudta nélkül kiszabadult. Itt egy zacskó arany. Előlegbe. Aztán, ha hazatérsz, jelentkezz a Garai nádor udvarába. Holtig nem lesz gondod betevő falatra. És mikor hajtjuk végre a tervet? Addig kell elintézni, amíg még él a király. Talán az lenne a legokosabb, ha valahogy a tudomására hoznánk Podjebrad helytartónak, mit terveznek a latrok. Sok pénzt akar a becses fogjáért. Bizonyos, hogy megakadályozna a szöktetést. Csak hogy akkor a magyar urak bérencei mindjárt kitalálnának valami mást. Mert a magyar koronára sokan áhítoztak. Az európai uralkodók közül is, a magyar oligarchák közül is többen alkalmasnak tudták magukat a trónra. Frigyes Bécsben áll készen, és azonnal indul, ahogy a király meghal. És nála a korona. Lengyelországban Jagelló Prágába készül. Csak hogy Podjebrad megelőzte. Úgy hírlik, megegyezett a cseh urakkal. Őt fogják királlyá választani. Itt meg a magyar nagyurak. Garai, Újlaki szövetkeztek Mátyás ellen. Mi vagyunk az erősebbek, főtisztelendő atyám. Legyen Mátyás a király. Ámen. Ámen. A
prágai várban őrizetlen utakon osonnak a fogolyszabadítók Mátyás és Porkoláb János szállása felé, nem sejtvén, hogy azok fölkészültek a fogadásukra. Ma jönnek? Ma éjjelre tervezik. Mit csinál Mátyás úrfi? Megtüzesítek néhány piszkavasat. Majd megteszik kard helyet, ha szükséges. Nekem is lesz meglepetésem. Ebben az edénkében jó bors van. Sok bors. Mozsárban jó apróra törve. Ezt is az éjszakai hívatlan vendégeknek szántam. Ők maguk gondoskodnak majd a felmentésünkről is. A várkápolna harangjának félreverésével. Ken nem Porkolábnak, hanem hadvezérnek született. Ezt ránk zárták. Mint minden este. De egy jó hadvezér nem csak egyszer lepi meg az ellenséget. Hát ezt meg miért csinálja? Hadd babráljanak vele. Hé, Porkoláb János, itt vagyunk. Ez belülről van zárva. Nyissad hamar. Legyetek türelemmel. Mátyás alszik már. Mint a tej. De én is elszunnyadtam. Próbáld. Belülről beletörte a zárba a kulcsot az átkozat. Betörni! Fölálmázzák az egész várat! Meneküljünk! Ne sírjál, komám! Látod, mi se sírunk. Vagy nem látod? Mi a pokolbéli ördög van itt, he? Ének idején! Na, hála Istennek! Nagy szégyen lett volna számomra, ha akár a hajat szála meggörbül fiam. Remélem rám nem gyanakszol. Drága kincs vagy te, én nekem édesfiam. Ezt az embert nem ismerem. Nem is láthatta kegyelmed, mert ezt az embert a többiekkel együtt a magyar nagyurak bérelték fel az én megölésemre. Vigyétek el! Itt egy percig sem maradhat tovább az ifjú úr. A saját szálláshelyem mellett jelölök ki új lakótermet. Itt jól meg vagyunk János bátyámmal. Csak az ajtót csináltassák meg mielőbb, nagyuram. Ha ez a kívánságod, fiam, én azt szeretném, hogy könnyebb legyen a rabságod. Másnapokon Mátyás úr fiapjáért szólnak a déli harangok. Tájékozott vagy, Borbála? Szomorú vagyok. Mert meghalt a király? Mert meghalt egy fiatal ember.
Én nem tudom, milyen királynak lenni. Szegény, szerencsétlen, bűnös ember. Sokat szenvedett. És soha senki nem szerette. Ma 1 éve esküdött a Teremtő Istenre, hogy nem bánt bennünket. És 4 hónapra rá lefejeztette László bátyám. Megbűnhődött a hitszegésért, itt a földön, és mindörökké a mennyországban is. Minden nap imádkozom magáért. Mielőtt még Frigyes föleszméletett volna, apámat megválasztották Csehország és Morvaország királyává. Én immár herceg vagyok. És trónörökös. Nem akarod kipróbálni? A királyi trón nem játékszer. Úgy hallom, apám borsos árat számol fel az őrzésedért. Ilyen az öreg, ne haragudj rá. Remélem, ez nem rontja meg a mi barátságunkat. 50 000 körmülki aranypénzt kér, érted? 50 000 aranyat? De hisz ez rablás. Rablás? Mit lenne rablás? Hát nem Hunyadi János egyetlen örököséről van szó. A fél országot most is Szilágyi Mihály uralja, és ez mind a te örökséged, barátom. Egy rab és egy szabad ember barátságában mindig rejtőzik valami keserűség. Így hallottam egyszer egy török vezértől. Megfontoljuk a kérését, Václav uram. Mi szél hozott ide? Mátyás úrfi? Nem bánunk-e veled úgy, mint jó vendéglátóhoz illik? Szabad-e hivatlanul betörni a trónterembe? Meddig maradok még fogoly? Talán eleget várakoztatott, király uram. Ideje, hogy megtudja, mit döntöttek sorsomról. Fékezd ifjonti szenvedélyedet, édesfiam. Idővel talán te is megtanulod, hogy a hatalomnak vannak bizonyos nélkülözhetetlen külső jelei. A trón megszerzése, a királyi udvartartás, ez nem olcsó mulatság, én pedig László királytól üres kincstárat örököltem. Az illő vendéglátásért 50 000 aranyat kérek. Futja a hunyadi birtokok jövedelméből. Minek örvend úgy az úrfi? Hamarosan maszkabált tartanak Podjebrát Katalin szórakoztatására. Maszkabált? Bizony. És engem is meghívtak. Nem mondhatok nemet. És? Miféle maskarára gondolt az úrfi? Nem nagyon válogathatok. Azt találtam ki, hogy kölcsönkérem az egyik ruhádat. Azzal lepem meg őket, hogy prágai kisasszonynak öltözöm. Csinos lány lesz az úrfiból. Csak lánynak túl magas, az én ruháim pedig túl rövidek. Meg az orrom is nagyra nőtt, de lóháton legalább jól mutatok. Csak az a baj, hogy mégsem vezethetem lóháton az oltár elé a mennyasszonyomat. Holnap elhozom a legszebbik ruhámat. Jó hírrel jön, János bátyám. Azt beszélik a prágaiak, hogy a magyarok is megunták az idegen királyokat. Csak hogy a főurak közt egy se akad, akinek a fejére ráillenék a korona. Jó lenne otthon lenni királyválasztáskor.
Bőszít Podjebrát kapzsisága. 50 000 körmöci aranyat kér értem. Szökjünk meg, János bátyám. Akkor aztán tapogathatja az üres zsebeit. Ki gondolt valamit, Mátyás úrfé? Lehetséges, hogy kigondoltam. Jó reggelt! Jó reggelt! Nem volt időd reggelizni? Ne tréfáljon az ifjú úr. Mérgeztek itt már királyt is. Édesanyám is abba halt bele. Igaz. Bocsáss meg az otromba tréfa szóért. Én nem tudok haragudni kegyelmedre. Leányruhát nem hoztál? Hoztam, ahogyan kívánta, Mátyás úrfi. De hiszen üres a kosarad. Gondolnom kellett arra is, hogy az őrök esetleg megnézik a csomagomat. Hát nem mondhattam, hogy Porkoláb János számára hozom a csipkés alsót. Úgyhogy úgy öltöztem, hogy a lányruhából jusson is. Maradjon is. Nem csak szép vagy, de okos is talán. Vetkőzzön hát az úrfi is. A lányruha felvételének jó néhány fortéja van. Nem árt, ha megismerkedik a szalagok és kapcsok tudományával. Megnézzük azt is, hogy elhiszik-e, hogy kisasszony az úrfi. Ha akarja, meg is sétáltatom. Megtanulhatja a riszálójárást. Legyünk túl rajta. De fordulj el! De ha elfordulok, akkor hogyan segítsek? Boldogul egyedül? Ezt éjszaka varrogattam Mátyás úrfinak. Hát ez meg micsoda? Így szépen bedugjuk az inge alá. Mert hogy egy ilyen korú lánynak már kell, hogy domborodjon a bögye. Egy kis pirosító sem ártana. Ezt a tincset húzzuk előre, attól kisebb lesz az orra. És végül itt ez a kis bársonytáska. Anyám levele volna? Hogy jutott hozzád? Ki hozta? Talán éppen egy holló. Olvassa csak az úrfi. Édes fiam, ne feledd, te vagy az egyetlen hunyadi. Nem lehetsz vakmerő. Nincs az a pénz, amit előne teremtenék a szabadulásodért. Rabságod vége elközelgett. Ismerem szívedet, de anyád könyörög, ne bocsátkozz vakmerő kalandba. A te legfőbb erényed még rövid ideig a türelem legyen.
megsejtettétek. Hogy szökni készül lányruhában, mert hogy nem lészen itt semmiféle maszkabál. De ha így áll a dolog, akkor miért vetköztettél le? Hogy belássa a kegyelmed, nem jó a terv. Pajdahunyad messze van Prágától. Lányruhában vándorolni egyedül. Kimenjek? Eljössz velem Hunyadvárába? Ne tévessze össze a hálát a szerelemmel. És te vajon szeretsz engem? Miért kérdi? Mert ha igen, akkor én téged elveszlek feleségül. Verje ki a fejéből ezt a bolondságot. Nagy úr nem választhat feleséget polgárlányok közül. Nem válaszoltál, Borbála. Ezen túl mellettem a helyed. Mit jelentsen ez, felség? Fiamként szeretlek. Örültem, hogy összebarátkoztál Viktorin herceggel. És tudd meg, szívesen egyezem vele, hogy leányom Katalin legyen a feleséged. Anyám és Szilágyi Mihály megkérdezése nélkül nem dönthetek. Hamarosan találkozol velük. Megkapod tehát az 50 000 körmöci aranyat? Nem. 100 000 aranyat. Hunyadi Mátyásért valóban 50 000 aranyat kértem. De a magyar királyért 100 000 arany jár. A királyért? Téged Rákosmezején magyar királlyá választottak. Méghozzá nagy lelkesedéssel. Az igaz, hogy Szilágyi Mihály uram 30 000 fegyverest vitt magával szavazatszedőnek. Urak, köszöntsük a magyarok új királyát. Vivát Mátyás király! Vivát Mátyás